Good morning, ladies and gentlemen, on the third day of the 28th CMAS Finswimming European Championships. Szeretettel köszöntünk mindenkit a 28. CMAS úszonyos úszó Európa bajnokság harmadik napjának elődöntőin. I hope you slept well and ready for the third day because we start really fast with the 50 meter surface and bifins category. Az 50 méteres úszásokkal kezdjük, először természetesen a hölgyek fognak versenyezni. We have two important informations for everybody. We have an extra award ceremony which moved from yesterday to today. We're gonna do it at the afternoon section. This will be the first award ceremony which missed yesterday. Tájékoztatásul közöljük, hogy egy számunkra is fontos eredményhirdetés, mely tegnap elmaradt, a délutáni döntők eredményhirdetései között fog szerepelni. And another important information for today's relay, because we have less than 8 teams for the men and also for the women's category, there won't be any heats, so we will do the finals afternoon. So there's no relay in the morning, just the finals afternoon. További információ, hogy a 4x200-as váltók a délutáni futamok között szerepelnek. I kindly ask the judges to take their places. Kérjük a versenybírókat, foglalják el helyeiket. Ladies and gentlemen, let me introduce the chief judge, Valérie Marin. A vezető bíró, Valérie Marin. Are you ready for the first hits? Megkezdjük tehát az első futamot benne két magyar érdekeltségű versenyzővel. So first we start with the 50 meter surface swim for women's category. Tehát következik a női 50 méteres felszíni úszás első elődöntője. We will have 3 heats in this category. First we start on lane number 2, Valentina Crivello from Italy. Kettes pályán Valentina Crivello, Olaszország. Lane number 3, Julia Malachowska from Poland. Hármason Julia Malachowska, Lengyelország. Lane number 4, Giulia Bruni from Italy. Négyesen Giulia Bruni, Olaszország. Lane number 5, Sára Suba from Hungary. Ötös pályán Suba Sára, Magyarország. Lane number 6, Lola Julia from France. Hatos pályán Lola Guy, Franciaország. Lane number 7, Flora Losonci from Hungary. Hetes pályán Losonci Flóra, Magyarország. $60 minutes left for the first half. Let's make some noise. Korai órák ellenére drukkoljunk a magyar versenyzőknek.
fel kell pörögnünk, hiszen csak 50 métert fognak úszni. Az 5-ös pályán Subasára, a 7-esen Losonci Flóra, Magyarország. Great start from Julia Malachowska and Julia Bruni. And just some meters left at the end. It's going to be really close. Julia Malachowska on the first, Julia Bruni on the second, and Sara Shuba on the third. A futamot a lengyel Julia Malachowska nyerte, az olasz Julia Bruni előtt. Harmadik helyen Subasára végzett. Losonci Flóra a 6. időt érte el a futamban. Here we are with the second heat of this category. Lane number 2, Ifigenia Teleosi from Greece. Második futamban, 2-es pályán Ifigenia Teleosi, Görögország. Lane number 3, Kinga Malachowska from Poland. 3-ason Kinga Malachowska, Lengyelország. Lane number 4, Maëlie Leclerc from France. 4-es pályán Maëlie Leclerc, Franciaország. Lane number 5, Vasilia Tsikoya from Greece. 5-ösön Vasilia Tsikoya, Görögország. Lane number 6, Adla Svomova from Czech Republic. 6-oson Adla Svomova, Csehország. Lane number 7, Johanna Johansson from Estonia. 7-esen Johanna Johansson, Észtország. In this heat, Maëlie Leclerc has the best subscription time with just 100 under 18 seconds. Good start on lane number 5, Vasilia Tsigoyka. We are at half distance and they're really fast closing to the last meters. Lássuk, ki nyeri a második futamot az 50 méteres felszíni úszásban. Maëlie Leclerc on the first, Adla Svomova on the second and Vasilia Tsigoyka on the third. A francia Maëlie Leclerc nyerte a futamot 17,98 másodperccel. A cseh versenyző a második, Adla Svomova, harmadik helyen pedig a görög Tsikoya végzett. Here we are with the third and the last heat from the 50-meter surface women's category. Lane number 2, Alexandra Vasilyeva from Estonia. A harmadik futam résztvevői, 2-es pályán Alexandra Vasilyeva, Észtország. Lane number 3, Lara Gavenda from Germany. 3-ason Lara Gavenda, Németország. And with the fastest subscription time for this category, Dora Bassi from Croatia. 4-es pályán Dora Bassi, Horvátország. Lane number 5, Victoria Uvarova from Ukraine.
Ötösön Viktória Juvarova, Ukrajna. Lane number 6, Anastasia Makarenko from Ukraine. Hatoson Anastasia Makarenko, Ukrajna. And lane number 7, Nadja Bartel from Germany. Hetesen Nadja Bartel, Németország. Dora Bassi has the fastest subscription time with 17.79 seconds. Elindult a harmadik futam az 50 méteres felszíni úszásból. Really fast first 55 meters, 25 meters, closing to the 50. Dora Bassi on the first, Viktoria Uvarova on the second, Anastasia Makarenko on the third. Az olasz Dora Bassi nyerte ezt a futamot 18,49 másodperccel. Here we are with the final results of the first category. The 8 swimmers heading to the final. Következik a férfi 50 méteres felszíni úszás. And now here we are with the next category, 50 meter surface swim for men's. Also, we have 3 heats. On the first, lane number 1, Sándor Pázmányi from Hungary. Egyes pályán Pázmányi Sándor, Magyarország. Lane number 2, Maxim Kambir from Ukraine. Kettesen Maxim Kambir, Ukrajna. Lane number 3, Serhiy Shmichenko from Ukraine. Hármas pályán Szerhij Shmichenko, Ukrajna. Lane number 4, Georgis Katsoukalas from Greece. Négyesen Georgios Kaltsoukalas, Görögország. Lane number 5, Alexei Popov from Estonia. Ötösön Alexei Popov, Észtország. Lane number 6, Lorenzo Caronno from Italy. Hatoson Lorenzo Caronno, Olaszország. Lane number 7, Mikhail Shestak from Croatia. Hetesen Mihály Šesták, Horvátország.
A második futam is most már vízben, az 50 méteres felszíni úszásból. És hamarosan célba is csap az első versenyző, a görög Kaltsokalász. We have a final result for the first heat. Georgios Kaltsokalas on the first, Sergei Smitchenko on the second, and Alexei Popov on the third. A győztes idő 15,52 másodperc volt. Második helyen végzett az ukrán Smitchenko, harmadik pedig Alexei Popov Észtországból. Pázmányi Sándor ideje 17,42 másodperc volt. Ladies and gentlemen, an important information. We kindly ask the team leaders from Ukraine and Czech Republic, please come to the official table. The team leaders from Ukraine and Czech Republic, please come to the official table. Here we are with the second heat for the 50-meter surface swim. Lane number 1, Dani Schulz from Lithuania. A második futamban egyes pályán Daniel Schulz, Litvánia. Lane number 2, Jakub Kozmer from Slovakia. Kettesen Jakub Kozmér, Szlovákia. Lane number 3, Niklas Losner from Germany. Hármason Niklas Losner, Németország. Lane number 4, Max Poschardt from Germany. Szintén német versenyző a négyesen, Max Poschardt. Lane number 5, Anton Isatsenko from Estonia. Ötösön Anton Isatsenko, Észtország. Lane number 6, Guillermo Alicciocco from Italy. Hatoson Guillermo Alicicco, Olaszország. And lane number 7, Lukáš Kastven from Slovakia. Hetesen Lukáš Kastven, Szlovákia versenyzője. Here we are with the second heat for the 50 meters. Right now we are at 25 meters, and the lane number 4, Max Poschardt, has the lead. A második futam résztvevő is már a célba fransítanak. 15.45 seconds for Max Poschardt on the first. Max Poschardt, német versenyző a győztes, 15,45 másodperccel. Guglielmo Alicicco on the second, and Anton Isatsenko on the third in the second heat. Második legjobb időt az olasz Alicicco érte el, míg az észt Isatsenko végzett a harmadik helyen ebben a futamban. Következik a harmadik futam, az 50 méteres felszíni úszásból. So here we are with the third heat for the 50-meter surface swim for men's category. Lane number 1, Tomáš Pilný from Czech Republic. Egyes pályán Tomáš Pilný, Csehország. Lane number 2, Lipő Clarion from Hungary. Kettesen Lipó Clarion, Magyarország. Lane number 3, Hugo Meyer from France. Hármason Hugo Meyer, Franciaország. Lane number 4,
Filip Strikinac from Croatia. 4-esen Filip Strikinac, Horvátország. Lane number 5, Anastasios Milankis from Greece. 5-ösön Anastasios Milonakis, Görögország. Lane number 6, Ömer Faruk Saydam from Turkey. 6-oson Ömer Faruk Saydam, Törökország. And lane number 7, Filip Novak from Poland. 7-esen Filip Novák, Lengyelország versenyzője. Tehát a 2-es pályán indul a magyar versenyző, Lipók Larion. Filip Strikinac has the best subscription time with 15.21 seconds. As we waited, Filip Strikinac on the first and Hugo Meyer on the second. Who's gonna win, we will see in the last meters. Filip Strikinac the first, Hugo Meyer the second, and Alexei Milonakis on the third. Filip Strikinac, horvát versenyző nyerte ezt a futamot 15,52 másodperccel. Lipók Larion a 6. helyen végzett 16,95 másodperccel. And we are waiting for the final 8 swimmers from this category. As we're waiting for the official result for the men's surface swim, we are back with the next category, 50-meter bifins for women's. Következik a női 50 méteres uszonyos gyorsúszás. We have 3 heats, and on the first, lane number 1, Anna Denisova from Estonia. Az első futamban az 1-es pályán úszik Anna Denisova, Észtország. Lane number 2, Zoe Turuc from Hungary. 2-es pályán Turuc Zoe, Magyarország. Lane number 3, Gloria Galic from Croatia. 3-ason Gloria Galic, Horvátország. Lane number 4, Lidia Panteloglu from Greece. 4-esen Lidia Panteloglu, Görögország. Lane number 5, Maria Divak from Ukraine. 5-ösön Maria Divak, Ukrajna versenyzője. Lane number 6, Emile Fatras from France. 6-oson Emily Fatra, Franciaország. Lane number 7, Maria Nazarova from Estonia. 7-esen Maria Nazarova, Észtország versenyzője. And now we see the official result for the third heat for the men's category.
Hugo Meyer was disqualified for first start. And now we see the 8 swimmers who heading to the final. And here we are with the first heat for the women's 50-meter bifins category. Megkezdődött a női 50 méteres úszonyos gyorsúszás. Oh, they are really together after 25 meters. Kettesen látjuk Turut Zoét, magyar versenyzőt. And it's a really close final. Gloria Galik on the first, Panteloglu on the second, and Emily Fatrath on the third. A horvát versenyző Gloria Galic nyerte ezt a futamot 22,55 másodperccel. And here we are with the second heat of this category. Lane number 1, Camille Julien from France. A második futamban úsznak, egyes pályán Camille Julien, Franciaország. Lane number 2, Anna Benini from Austria. Kettesen Anna Benigni, Ausztria. Lane number 3, Sara Gusperetti from Italy. Hármason Sara Gusperti, Olaszország. Lane number 4, Yevgenia Timoshenko from Ukraine. Négyesen Yevgenia Timoshenko, Ukrajna. Lane number 5, Julia Malachowska from Poland. Ötösön Julia Malachowska, Lengyelország. Lane number 6, Lili Placek from Germany. Hatoson Lili Placek, Németország. Lane number 7, Irati Zufiare Ayerra from Spain. Hetesen Irati Zufiare Ayerra, Spanyolország. We have really close subscription time between Timoshenko and Malachowska. Just a tenth between them with 22:32 and 22:42.
And here we are with the first heat for the ladies defense category. We are at half distance and 5 swimmers are really close to each other. A második futam résztvevői következnek, most már lassan a célban. Lily Placek on the first, Yevgenia Timoshenko on the second, and Malachowska on the third. A futam győztese Lily Placek, Németország versenyzője. Ideje 22,25 másodperc. Here we are with the third heat of this category. Lane number 1, Nina Gabalova from Slovakia. A harmadik futam résztvevők következnek. Egyesen Nina Gabalova, Szlovákia. On lane number 2, Giulia Bruni from Italy. Kettesen Giulia Bruni, Olaszország. On lane number 3, Eseim Geonal from Turkey. Hármason Eseim Geonal, Törökország versenyzője. On lane number 4 with the best subscription time, Antonia Dudek from Poland. Négyesen Antonina Dudek, Lengyelország. On lane number 5, Dorottya Pernyész from Hungary. Ötös pályán Pernyész Dorottya, Magyarország. Lane number 6, Georgia Peraki from Greece. Hatoson Georgia Pareki, Görögország. On lane number 7, Adasu Ramazanoglu from Turkey. Hetesen Adasu Ramazanoglu, Törökország versenyzője. Less than 20 seconds. Let's make some noise. Ötös pályán úszik tehát Pernyész Dorottya. We have a huge lead for Antonia Dudek on lane number 4, followed by 3 swimmers, really close. And here are the final, 21.89, Antonia Dudek on the first, Georgia Peraki on the second, and Dorottya Pernyész on the third. Pernyész Dorottya harmadik helyen végzett 22,77 másodperccel. A futamot nyerte a lengyel versenyző Antonina Dudek.
And we are still waiting for the official results. Here we are. This is the heat number 3. And this is the summary who are heading to the final. Antonia Dudek was the only one under 22 seconds. Itt látható tehát a döntőben jutott 8 versenyző közöttük Pernyész Dorottya, Magyarország. And now we continue with the next category, 50 meters, Biffin men's. A férfi 50 méteres uszonyos gyorsúszás előfutamai. We have 3 heats, starting with the first. Lane number 2, Mažius Miliuskas from Lithuania. Az első futamban úsznak Mažius Miliuskas, Litvánia. Lane number 3, Kelen Cséplő from Hungary. 3-as pályán Cséplő Kelen, Magyarország. Lane number 4, Theo de Zaldivar from France. 4-es pályán Theo de Zaldivar, Franciaország. Lane number 5, Charles Sassano from France. 5-ös pályán Charles Sassano, Franciaország. And lane number 6, Lukáš Kalník from Slovakia. 6-os pályán Lukáš Kalník, Szlovákia versenyzője. Cséplő Kelen tehát a 3-as pályán. Hajrá Magyarország! 30 seconds till the starts. Who gonna win? Let's hear it. A férfi 50 méteres uszonyos gyorsúszás első futama, benne Cséplő Kelennel a 3-as pályán. A really good start from the Zaldivar, looking to win the first heat. And yes, Theo de Zaldivar on the first, Kelen Cséplő on the second, and Charles Sassano on the third place. A francia Theo de Zaldivar végzett az első helyen, második helyen pedig Cséplő Kelen. And now here we are, the second heat for this category. Lane number 2, Rege Vorum from Hungary. A második futam résztvevői 2-es pályán. Vorum Regő, Magyarország. Lane number 3, Juho Herva from Finland. 3-ason Juho Herva, Finnország. Lane number 4, Marco Orsi from Italy. 4-esen Marco Orsi, Olaszország. Lane number 5, Bartosz Makowski from Poland. 5-ösön Bartosz Makowski, Lengyelország. Lane number 6, Ivan Jakovljevic from Croatia. 6-oson Ivan Jakovljevic, Horvátország. Lane number 7, Wouter van Diepen from the Netherlands. 7-esen Wouter van Diepen, Hollandia versenyzője.
In this heat, Marco Orsi is the only swimmer with a subscription time under 90 seconds. Kettes pályán, tehát a magyar versenyző. Hajrá, Regő! Vórum Regő, Magyarország! Marco Orsi had a really good start. We're closing to 50 meters, followed by really close with Bartosz Makowski. Nézzük a kettes pályát Vórum Regővel. Hamarosan célba csapnak az úszók. Marco Orsi is the first, Bartosz Makowski the second, and Regő Vórum on the third place. Harmadik helyen végzett Vórum Regő ebben a futamban, amelyet egyébként az olasz versenyző Marco Orsi nyert. Vórum Regő ideje 19,90 másodperc. And here we are with the third and last heat for this category. Lane number 2, Filip Strikinac from Croatia. Harmadik futamban indulnak. Kettes pályán Filip Strikinac, Horvátország. Lane number 3, Artur Artamonov from Ukraine. Hármason Artur Artamonov, Ukrajna versenyzője. Lane number 4, Simon Kropidlovski from Poland. Négyesen Simon Kropidlovski, Lengyelország. Lane number 5, Patrick Martin from Italy. Ötösön Patrick Martin, Olaszország. Lane number 6, Bogdan Chernyavsky from Ukraine. Hatoson Bogdan Chernyavsky, Ukrajna. Lane number 7, Jakub Raško from Slovakia. Hetesen Jakub Raško, Szlovákia versenyzője. And the lane number 4, Simon Kropidlovski has the best subscription time, 18.91 seconds. A harmadik futam résztvevői féltávnál. Lane number 4, Simon Kropidlovski has the lead. Well, it's going to be a close final, 18.85. Kropidlovski on the first, Patrick Martin on the second, and Artur Artamonov on the third. A lengyel Kropidlovski nyerte ezt a futamot 18,85 másodperccel. Második helyen Patrick Martin, harmadikon Artur Artamonov. And we are waiting for the official final for this category with 3
the official result for heat number 3. And here is the summary, the 8 swimmers who are heading into the final, starting with Simon Krupidlovsky, finishing with Regő Vorum from Hungary. Két magyar is a döntőben, tehát ahogy látjuk az eredményeket, Cséplőkelen és Vorum Regő, Magyarország. We have a short technical break before the 400 meters, just 2 or 3 minutes. The judges changes the seats. We need to change the technique and we will back with the 400 meters. 1-2 perc türelmüket kérjük még a rajtberendezés áthelyezéséig, hiszen most már a megszokott oldalról fognak indulni a versenyzők. Következnek majd a női 400 méteres búvárúszók. Ladies and gentlemen, we have a really unique and rare situation. We will have a swim-off after the morning section for the 50-meter surface women's category. Anastasia Makarenko and Avla Sfomova on the 8th place finish with exactly the same time, 18.70 seconds. So we will see the first swim-off in this European Championship. A női 50 méteres felszíni úszásban 2 egyforma idő született 100 másodpercre, ezért a 2 versenyző szétúszásra fogja felszólítani majd a versenybíróság a délelőtti futamok után. Az ukrán versenyző Anastasia Makarenko és a cseh Advila Sfomova fogják ezt megtenni tehát a futamok után. Ladies and gentlemen, here we are. Are you ready for the next heat? I can't hear it. Are you ready? It was a little quiet. So are you ready for the 400 meters? That's something.
Now we continue with the 400 meters immersion women's category with the slow heat. On lane number 3, Alexa Ponomarchuk from Ukraine. Hármas pályán Alexa Ponomarchuk, Ukrajna versenyzője. On lane number 4, Karmel Ubopu from Estonia. Négyesen Karmel Ubopu, Észtország versenyzője. On lane number 5, Marina Romandias from Spain. Ötösön Marina Romandias, Spanyolország. A női 400 méteres búvárúszás résztvevői készülődnek, hamarosan rajtolnak, 3-an indulnak ebben a futamban, a délutáni futamban pedig majd 8-an rajtolnak. Közöttük 2 magyar versenyzővel. And now the 400 meter immersion for women's category has started. The subscription times for the swimmers around 3.5 minutes. A női 400 méteres búvárúszás délelőtti futamát láthatjuk 3 versenyzővel. A világcsúcs egyébként ebben a számban 2 perc 56,48 másodperc, és valamivel lassabb az Európa rekord. 3 perc 1,26 másodperc. Itt a nevezési idők 3 perc 28-tól indulnak. After 100 meters, Alexia Ponomarchuk on the first with 44.19 seconds, Maria Romandias on the second. Uibopu Carmel is a little behind. We are closing to half distance, the 200 meters. Ponomarchuk has a really huge lead.
200 méternél Alexia Ponomarchuk fordult a legjobb idővel. She has 1.5 or 2 bodies lead in front of Maria Roman Diaz. Two and a half seconds between Ponomarchuk and Roman Diaz, and 4 seconds behind Ubopu. And the 100 meters left for Alexia Ponomarchuk with a 2 minute 30 seconds, 0.09. Továbbra is az ukrán versenyző vezet, kevesebb mint 100 méter van hátra a 400 méteres búvárúszásból. Here we are after the last turn. Ponomarchuk on the first with 2 minutes 56.77 seconds. Closing to the last 25 meters. Kevesebb mint 25 méter van még hátra. Az élen továbbra is az ukrán versenyzőt látjuk, Alexia Ponomarchukot. She will be so much faster than her subscription time. 3 minutes 22.30 and 3 minutes 26.78 from Marina Roman Diaz. Jóval a nevezési idején belül nyerte ezt a futamot Alexia Ponomarchuk, Ukrajna versenyzője, 3 perc 22,30 másodperccel. Carmelo Ibopu finished with a 3 minute 33.07 seconds. A női 400 méteres búvárúszás másik futamára a délutáni döntőfutamoknál kerül sor. Következnek a férfiak, szintén a 400 méteres búvárúszásban. And now we continue with the 400 meter dimension for men's category. We have 4 swimmers in this heat. Lane number 3, Vitaly Hora from Ukraine. 4 versenyző tehát ebben a futamban, a 3-ason Vitaly Hora, Ukrajna. Lane number 4, Balázs Marton from Hungary. 4-es pályán Márton Balázs, Magyarország. Lane number 5, Alexander Prishepny from Ukraine. 5-ösön Oleksandr Prishepny, Ukrajna versenyzője. Lane number 6, Daniel Lamagarcia from Spain. 6-oson Daniel Lamagarcia, Spanyolország. As are we looking to the subscription times, Prishepny and Martin should be really close to each other. They almost have the same time for subscription, a little more than 3 minutes and 4 seconds. They are really close to each other, just a half second difference for the subscription, so hopefully this is going to be really close between them. Nézzük tehát majd a 4-es pályát, Márton Balást, Magyarország versenyzőjét.
After the first 50 meter, Daniela Garcia turned on the first, Vitaly Hora on the second, Balázs Márton on the third, and Alexander Pichepny on the fourth place. But still 350 meters left. Együtt nagyon az első három versenyző, 100-ra fordulva közülük Lama Garcia vezet, Márton Balázs a második helyen. Márton Balázs átvette a vezetést, hamarosan féltávhoz érkeznek a versenyzők. After 200 meters, Balázs Márton on the first, Daniela Garcia on the second, and Vitaly Hora on the third place. Tartja vezető pozícióját Balázs, a 4-es pályán látjuk. Alexander Pichepny had the second best subscription time in this heat, but he's a little slower than the other swimmers. Egy kicsit, mintha még nőtt is volna Balázs előnye, 100 méter van már csak hátra. Vezet a magyar. Just 100 meters left. Balázs Márton still on the fourth. Daniela Garcia on the second. A second between them. Really close last 100 meters. Az utolsó forduló következik 400 méteres búvárúszásból, és továbbra is a magyar az élen. It was the last turn for Balázs Márton and Daniela Garcia. Now a little closer than a second. És Balázs nem lankad. Last 25 meters or less. 2 minutes, 57.12 seconds for Balázs Márton and Daniela Garcia on the second, and Vitaly Hora on the third place. És Márton Balázs nyeri a futamot 2 perc 57,12 másodperccel. Gratulálunk, Balázs! Csak nem 7 másodperccel jobbat úszott a nevezési idejénél. Márton Balázs, Magyarország! Ladies and gentlemen, we continue this morning section with the 400 meter bifins women category. Most pedig következik a női 400 méteres uszonyos gyorsúszás. We have 2 heats for this category in the morning. On heat number 1, lane number 1, Veronika Vorobivova from Ukraine. Egyes pályán Veronika Vorobijova, Ukrajna versenyzője. On lane number 2, Sofia Irem Iskenderoglu from Turkey. Kettesen Sofia Irem Iskenderoglu, Törökország. Lane number 3, Louis Lefebvre from France. Hármason Louis Lefebvre, Franciaország. Lane number 4, Laura Franchin from Italy. Négyes pályán Laura Frankin, Olaszország. Lane number 5, Dorottya Pernyész from Hungary. Ötös pályán Pernyész Dorottya, Magyarország. Lane number 6, Agnes Szili from Hungary. Hatoson Szili Ágnes, Magyarország. Lane number 7, Sonia Fargas Mexia from Spain. Hetesen Sonia Vargas Mexia, Spanyolország. Lane number 8, Seren Yiselibas from Turkey.
8-ason Szeren Yesilbas, Törökország versenyzője. Hát az 5-ös és a 6-os pályán a két magyar versenyző, Pernyész Dorottya és Szili Ágnes. In this heat, Laura Francine has the best subscription time. She's the only one with under 3 minutes and 51 seconds. She has the second best subscription time in the whole category. And here we are with the first start of the 400 meter Biffin women's category on the first heat. Rendben a rajt, a női 400 méteres uszonyos gyorsúszás első előfutamában. A két magyar versenyző az 5-ös 6-os pályán, Pernyész Dorottya és Szili Ágnes. A francia Louis Lefebvre fordult elsőként. A török és az olasz versenyző követi őt. After 100 meters, Louis Lefebvre on the first. Sofia Iskandroglu on the second, and Sonia Fargas Mexia on the third place. Továbbra is a francia vezeti a mezőnyt. A két magyar versenyző egyelőre a 6. és a 7. helyen. Hamarosan a féltávnál az úszók. After 200 meters, Iskandaroglu took the lead. Fargas Mexia on the second, and Lefebvre won back the third place. A török versenyző van most az élen. Pernyész Dorottya vette át a vezetést. Hajrá Magyarország! Pernyész Dorottya az 5-ösön. Szili Ágnes pedig a 3-ként fordult. Closing to the last 100 meters. On the first, Dorottya Pernyész. On the second, Iskandaroglu. And on the third, Laura Francine. Alig 100 méter van még hátra, és Pernyész Dorottya vezet továbbra is. Pernyész and Francine are really close to each other.
Just 2 tenths between them after the last turn. Továbbra is erős a magyar versenyző, Pernyész Dorottya, vele pedig az olasz versenyző Laura Frankin tart. Head to each other. Frankin took the lead for the last meters. The Italian faster than the Hungarian. And with 3 minutes, 50.40 seconds, Laura Frankin finished on the first place in the heat. Dorottya Pernyész on the second. And Sofia Irem Iskendroglu finished on the third. Az előfutamot végül az olasz Laura Frankin nyerte, Pernyész Dorottya pedig a második helyen. Szilja Ágnes negyedikként ért célba. Ladies and gentlemen, here we are for the second heat of the category. Lane number 1, Maria Papazoglou from Greece. Következik a második futam, egyes pályán Maria Papazoglou, Görögország. Lane number 2, Vanessa Leirich from Austria. Kettesen Vanessa Leirich, Ausztria. Lane number 3, Sofia Lamak from Ukraine. Hármason Sofia Lamak, Ukrajna. Lane number 4, Zuzana Hraskova from Slovakia. Négyesen Zuzana Hraskova, Szlovákia. Lane number 5, Jean Daniel from France. Ötösön Jean Daniel, Franciaország. Lane number 6, Giolanda Caperda from Greece. Hatoson Giolanda Caperda, Görögország. Lane number 7, Elise Croix from Belgium. Hetesen Elise Croix, Belgium. And lane number 8, Barbara Pustahia from Croatia. Nyolcason Barbara Pustahia, Horvátország. Elindult tehát a második futam a női 400 méteres uzonyos gyorsúszásból. Elsőként Sofia Lamak fordult, az ukrán versenyző vezet. After the first 100 meters, Jean Daniel on the first, Zuzana Hraskova on the second, and Sofia Lamak on the third place. 100 méternél
Jean Daniel, a francia versenyző vette át a vezetést. Closing to half distance. After 200 meters, Sofia Lamak took the lead. Vanessa Leirik on the second and Jean Daniel on the third. Féltávnál ismét Sofia Lamak, ukrán versenyző a vezető pozícióban. We're closing to the last 100 meters. Sofia Lamak round the first place, Vanessa Leirik on the second, and Jean Daniel on the third. Utolsó százon már a versenyzők, továbbra is az ukrán Lamak vezet. Az osztrák és a francia üldözi. Here we are, the last turn for Sofia Lamak and for Jean Daniel and Vanessa Leirik, the first three swimmers. Ukrajna, Franciaország és Ausztria az első három helyeken. Lássuk majd az időt, mire lesz ez elég, ki jut majd a döntőbe. Three minutes, 54.58 seconds for Sofia Lamak. Jean Daniel and Vanessa Leirik followed her on the second and the third place. A futam győztese az ukrán Sofia Lamak, 3 perc 54,58 másodperccel. That's the unofficial final. We're waiting for the final ranking for the heat and also for the 8 finalists. And now you can see the finalists for the 400 meter bifins women's category, starting with Sofia Lamak, finishing with Giolanda Caperda. Itt van tehát a döntő résztvevőinek a listája, közöttük a két magyarral, Pernyész Dorottyával és Szili Ágnessel. Well, ladies and gentlemen, we continue the morning section with the 400 meter bifin men's category. A délelőtt utolsó futamai a szétúszás előtt a férfi 400 méteres uszonyos gyors előfutamaival folytatódnak. És And don't forget, after the 3 heats, we will have a swim off for the 50 meter surface women's category. On the first heat, lane number 2, Jiří Kubíček from Czech Republic. Az első futamban, kettes pályán, Jiří Kubíček, Csehország. On lane number 3, Nikola Đurđević from Croatia. Hármason, Nikola Đurđević, Horvátország. On lane number 4, Sébastien Chedru from France. Négyesen, Sébastien Chedru, Franciaország.
Lane number 5, Botond Farkas from Hungary. 5-ös pályán Farkas Botond, Magyarország. And lane number 6, Fote van Diepen from the Netherlands. 6-os pályán Wouter van Diepen, Hollandia. Ötösön tehát a magyar versenyző Farkas Botond. Hajrá Botond, hajrá Magyarország! We are with the first start for the 400 meters men's beefing category. A vízben tehát a férfi 400 méteres úszonyos gyors résztvevői, az első futam versenyzői. 50 méternél Farkas Botond az első helyen. Követi a francia Sedrű, illetve a horvát Gyurgyevics. A 100-nál is elsőként fordul Farkas Botond, Magyarország. Nem változott a sorrend, francia Sedrű és a horvát Gyurgyevics tartja magát mögötte. After 150 meters, Farkas and Sedrű have a huge lead in front of the other two swimmers. Gyurgyevics on the third and Van Diepen on the fourth. We are closing to half distance after 200 meters. Botond Farkas on the first and Sebastian Sedrű on the second. Féltávon is túl a versenyzők, továbbra is Botond vezet, a francia követi őt szorosabban. Hundred meters left from Botond Farkas and Sebastian Sedrű. Az utolsó 100 méterre is a magyar versenyző vezetésével fordulnak a résztvevők. Farkas Botond az élen, szoros versenyben a francia versenyzővel. After the last turn, Botond Farkas has a body advantage in front of Sebastian Sedrű. Már csak 25 méter,
Botton továbbra is vezet. But the French are closing to the Hungarian. It's going to be really close final between them. És valóban ő csap célba elsőként. Farkas Botton, Magyarország 3 perc 33,47 másodperccel nyeri a futamot. 3 minutes 33.47 seconds for Farkas. Shedder on the second and Jurjevic on the third place. Hátra van még 2 előfutam a férfi 400 méteres úszonyos gyorsúszásból. Következőben is indul majd egy magyar. We continue with the second heat. Lane number 2. Bogdan Chernyavsky from Ukraine. 2-es pályán indul Bogdan Chernyavsky, Ukrajna versenyzője. Lane number 3. Onur Şeker from Turkey. 3-ason Onur Şeker, Törökország. Lane number 4. Bence Lengyeloti from Hungary. 4-es pályán Lengyel Tóti Bence, Magyarország. Lane number 5. Angelo Schiacca from Italy. 5-ös pályán Angelo Sciacca, Olaszország. Lane number 6. José Antonio Alonso Tellez from Spain. 6-os pályán José Antonio Alonso Tellez, Spanyolország. Lane number 7. Majus Miliuskas from Lithuania. 7-es pályán Majus Miliuskas, Litvánia versenyzője. Tehát a 4-es pályát figyeljük, ahol Lengyel Tóti Bence indul. Hajrá Magyarország! After the first turn, Schiacca on the first, Alonso Tellez on the second, and Lengyalotti on the third. Első 50 után, harmadik helyen a magyar versenyző, Lengyel Tóti Bence. Száznál tartanak az úszók, második helyen áll Bence, vezet az olasz Sciacca, harmadik pedig a spanyol egyelőre. Bence átvette a vezetést 150-nél,
Mögötte továbbra is akkor, tehát tartja magát az olasz és a spanyol. Now we're closing to 200 meters, half distance. Bence Lengyelotty on the first, Angelo Schiacca on the second, and José Antonio Alonso Tellez on the third place. Továbbra is az élen Lengyel Tóti Bence, a magyar versenyzőt pedig az olasz és a spanyol követi. Hundred meters left. Bence Lengyelotty still on the first, Angelo Schiacca on the second, and the Spanish José Antonio Alonso Tellez got her third place. 75 meters left. Az utolsó 100-on, illetve az utolsó 50-hez közeledve is Bence vezet. A 4-es pályán úszik Lengyel Tóti Bence. Az utolsó forduló után is ő van az élen, de nagyon szoros a verseny az olasszal. Lengyelotty and Schiacca are really close to each other. A half body lead for the Hungarian, but it's gonna be really close final. And on the third, the Spanish Alonso Tellez is really close too. Bence Lengyelotty with a 3 minute 36.59, and Angelo Schiacca on the third, and José Antonio Alonso Tellez finished on the third place. Lengyel Tóti Bence nyerte a futamot 3 perc 36,59 másodperccel. Bravo, Bence! Várunk még egy futamot, hogy aztán kiderüljön, ki kerül a délutáni döntőbe. A férfi 400 méteres úszonyos gyorsúszásban. We have one more heat for the 400 meter Biffin men's category. Következnek a harmadik futam résztvevői. And here we are with the last heat for this category. Lane number 2, Artem Korniev from Ukraine. Kettes pályán indul Artem Korniev, Ukrajna versenyzője. Lane number 3, Kevin Lasser from France. Hármason Kevin Lasser, Franciaország. Lane number 4, with the best subscription time, Ognjen Maric from Croatia. Négyesen Ognjen Maric, Horvátország. Lane number 5, Eduardo Di Credico from Italy. Ötösön Eduardo Di Credico, Olaszország. Lane number 6, David Villafane González from Spain. Hatoson David Villafane González, Spanyolország. And lane number 7, Osama Adam Kamiak from Slovakia. Hetesen Osama Adam Kamiak, Szlovákia versenyzője.
And here we are with the last heat, closing to the first 50 meters. We should have the fastest heat from the three. After the first 50 meters, Ognjen Maric on the first, Kevin Lassar on the second, and Eduardo Di Credico on the third. Az első százon túl a versenyzők, a horvát Maric vezeti a mezőnyt. Closing to 200 meters. Ognjen Maric, 1 minute 45.50. Kevin Lassar on the second. And Eduardo Di Credico on the third. Féltávnál továbbra is a horvát versenyző, Maric vezet. And here we are, the last 100 meters. Ognjen Maric still on the first, Kevin Lassar on the second, but Artem Koroniev took the third place. Nagyon erősnek látszik, tehát a horvát versenyző az utolsó százon a mezőny. After the last turn, the three swimmers are really close to each other. Maric, Koroniev and Lassar. Three swimmers head to each other, last meters. Ognjen Maric on the first, Kevin Lassar on the second, and Artem Koroniev on the third place. They are in 3/10, really close to each other. Ognjen Maric, horvát versenyző nyeri tehát a harmadik előfutamot 3 perc 37 másodperccel. And as we are waiting for the official result and the 8 swimmers for the finals, just a reminder for you, we will have one more swim-off before we finish the morning session. So there will be a swim-off between Anastasia Makarenko and Adla Svomova. Várjuk az összesítést. Kik lesznek a délutáni döntő résztvevői a férfi 400 méteres úszonyos gyorsúszásban. And we have the official result for heat number 3. And here are the summary for the 8 swimmers heading to the final. Starting with Botond Farkas and finishing with Alonso Tellez from Spain.
És az elődöntők eredményei alapján első helyen jutott a döntőbe Farkasboton, Magyarország, harmadik helyen pedig Lengyel-Tóti Bence. Két magyar versenyző tehát a délutáni döntőben a 400 méteres távon. And last but not least, we have a swim-off for finishing the morning section. Let's make some noise for the ladies. They finished with exactly the same time in the 50-meter surface category, 18.70 seconds. Az 50 méteres felszíni úszás szétúszására következik most. So, ladies and gentlemen, please welcome the two swimmers for the swim-offs in 50-meter surface women's category. Lane number 4, Anastasia Makarenko from Ukraine. Hölgyeim és uraim, köszöntsék a szétúszás két résztvevőjét. Anastasia Makarenkót. On lane number 5, Advila Svomova from Czech Republic. És a cseh Advila Svomovát a 4-es és az 5-ös pályán. 50 méteres felszíni női úszás. The question is, who will be the 8th swimmer in the final? There is one place left. We have two swimmers. Who's gonna win? Let's make some noise from Anastasia and Advila. Ukrajna vagy Csehország? Lássuk a szétúszást.
Better start from Svomova. We're gonna see who took the lead on the 50 meters. They are really close to each other. That's why they had the same time. Maybe Makarenko took the lead. Just 2 meters left, and Anastasia Makarenko with the 18.50 with 45 seconds. Anastasia Makarenko nyerte tehát a szétúszást 18,45 másodperccel az ukrán jut a döntőbe. The winner of the swim-offs is Anastasia Makarenko. She got the 8th place in the final. Ladies and gentlemen, that was the morning section. We will be back after a short break, or long as you call it. Take a lunch, have some rest and prepare for the final. See you at 5 p.m. Kérjük a versenybírókat levonulni. Hölgyeim és uraim, köszönjük, hogy velünk voltak a délelőtti futamokat. Várjuk vissza önöket a délutáni döntőkön. Viszontlátásra 5 órakor!